Ma az élet megújítása a Mura, Dráva és Duna folyókon elnevezésű projekt nyitókonferenciát szerveztük meg Zomborban. Ez egy Európai Uniós támogatású LIFE projekt, amelyben 17 partnerintézmény Ausztriából, Szlovéniából, Horvátországból, Magyarországról és Szerbiából vesz részt. A fő tevékenységei a projektnek a holtágak, valamint a folyami ágak összekötése a folyókkal, a folyómedrek kibővítése, valamint a nyárfa erdő ültetvények lecserélése természetesebb erdőkre. A Vajdaság erdei a monostori rét vízellátását fogja továbbfejleszteni, mert a Dunán magas vízállásnál egy szabályzó zsilip a fölösleges vizet átengedi a monostori lét déli részére, így védekezünk az árvíztől is, valamint a fölösleges többlet vizet a természet javára használjuk fel. Az északi része a monostori rétnek nincs ilyen módon vízzel ellátva, ezért két új zsilipet fogunk építeni, hogy ez megtörténjen, ezzel egy 30 éves történetnek kerül pont a végére.